Több mint fél évszázada minden évben összegyűlnek a Magyar Nőorvos Társaság tagjai, hogy a vándorgyűlés keretén belül megvitassák a legfrissebb tudományos felfedezéseiket. A társaság észak-kelet-magyarországi szakcsoportjának idén a Debreceni Egyetem Egészségtudományi Kara adott otthont Nyíregyházán. Ez a kongresszus, ez remek alkalom arra, hogy egymással találkozzanak a kollégák, remek alkalom arra, hogy egy kicsit visszatekintsünk, nem csak az elmúlt évre, akár messzebbre is, megnézzük azt, hogy miben fejlődtünk, megnézzük azt, hogy miben kellene még fejlődnünk. Ezek nem kritikai észrevételek, hanem a világ az folyamatosan megy előre. A kongresszus programjában 5 különböző szekcióban egyebek mellett olyan előadások szerepeltek, amelyek a szülés utáni daganatos megbetegedésekkel, a gátvédelemmel, a műtétes seb gyógyulásával, a szülésznői hivatással, a koraszülések és császármetszések elkerülhetőségével foglalkoztak. 5 darab megyének jelenlegi osztályvezető főorvosai, orvosai, szülésznői gyűlnek össze, és azokat a problémákat, kérdéseket beszéljük meg, ami aktuálisan érdekel minket. Itt elsősorban a szülés, a családbarát szülészet, illetve az onkológiai részek lesznek, amiket szeretnénk átbeszélni. Olyan témában, hogy ez utána mint egy irányvonalat adna majd a következő évi munkához. A régiónak a vezetők, klinikavezetők itt vannak, és úgy gondolom, hogy egy 100-130 részevőre számítunk, akik gyakorlatilag képviselni fogják a szülészeti szakmát. Pap Károly hozzátette, alapkutatásokat közkórházban a nagy leterheltség miatt nem lehet végezni. A József András Kórház fő feladata centrumkórházként a különböző vármegyebeli szülészeti nőgyógyászati ellátások összefogása, így a Mátészalkai és Fehérgyarmati osztályok koordinálása. A mi területünk, amivel én szerettek foglalkozni, az a várandóság, a szülészet, illetve a nőészeti onkológia, ezzel kapcsolatban lesz az előadásom is. A ményakszűrés, tehát a ményakszűrés eredményeinek értékelés, ami az elmúlt pár évben azért változott, és hát ennek a követését, hogy hol csinálják, hol csinálják, ebben mi eléggé jól állunk, hiszen olyan kolposzkópus ambulanciánk működik a Magyarországon, egy pár van csak, és olyan vizsgálatokat, szűréseket végzünk, ami jelenleg nem elérhető másutt. A főorvos kiemelte, a kongresszus kétnapos programjában igyekeztek időt hagyni az előadások utáni esetleges szakmai vitákra is. A szakmai érvek ütköztetése egy-egy új bevált eljárás átvételét eredményezheti a régióban, amely javíthatja a betegellátást.